még hogyha a műsorban az is hangzik el, hogy befektetnek a cámpák vagy nem, az nem egy végleges döntés, nem is tud az lenni, mert az, hogy egy órában valaki elmond egy vállalkozást, az nem azt jelenti, hogy volt is alkalom átnézni és ellenőrizni minden állítást, és esetleg feltárni olyan információkat, amik még fontosak a befektetés szempontjából, hanem ez a munka igazából utána kezdődik el. Tehát ez egy matchmaking, és utána elvégzitek ezt a munkát. Hogy látod, amit ott elvileg formálisan igent mondtál, azokból hány százalékban lesz a végén valóban igen? Ugye nem tudom, mert ez a track recordom még nincs meg. Tehát van olyan, aki már első percben azt mondta, hogy nem jön tovább, aki csak a reklámért jött. Tehát ő a műsorért ment oda. A műsorért ment. De valójában nem is akar befektetést. Van, igen, abszolút nem. Egyébként ezeket én ki is szoktam szúrni, és jelzem is ott a műsorban, tehát hogy számomra ezek észrevehetőek is ott a műsorban. A többieknél ugye megtörtént a kapcsolatfölvétel, ugye nyilván bekértem a kis kérdéslistámat, meg a főkönyvét, meg a szokásos átvilágítani valókat, de párhuzamosan ezzel egy ilyen beszélgetés sorozatot kezdtem el, hogy nekem borzasztóan fontos a hú. Tehát soha nem a watt, hanem a hú elsősorban a lényeges. Tehát, hogy én mondhatom azt, hogy mindig emberbe fektetek. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. Ez az első alkalom, hogy egy cápát hívtunk a műsorban. Varga Esztert szeretném köszönteni. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Bár a hivatalos bemutatásod mégiscsak az lenne, hogy Pannon Hitel Zrt. Társtulajdonos alapító. Hiszen a pénzügyi szférából, a pénzügyi szektorból indult a karriered, és akkor erről kezdenélek el kérdezgetni, de aztán nem fogod megúszni, hogy a cápaságodba úgy mélyebben belemenjünk. Hogy kerültél te a pénzügyi szektorba? Mikor találtad ki egyébként magadnak, hogy te bankba szeretnél ülni, és ott szeretnél dolgozni? Hát ez nagyon érdekes és nagyon személyes történet. Annak idején édesanyám HRS volt a Taurus gumigyárban, és annak idején a Lombard Leasing Rt. Egyik alapítóját, Domonkos Andrást, még ő indította el a karrierjét. Ő volt az első ilyen talentje, aki ott kezdett dolgozni, és András utána elhagyta a gumigyárat, és szép pénzügyi leasing befektetői tulajdonosi karriert épített föl, és amikor... És egyébként az egyik részvényesünk és igazgatósági tagunk jelenleg. Úgyhogy kicsi a világ, és édesanyám pátyolgatta még az egyetem után kezdőkorában, és utána pedig, mikor én elvégeztem a jogi egyetemet Szegeden, akkor szólt Andrásnak, hogy akkor elkészült a gyermek, és hogy kaphatná lehetőséget, és akkor én a Lombard Leasingnél kezdtem el dolgozni. Ott kezdtem el a pályafutásomat, mint kintlévőségkezelő. Tehát éppen egy kellemes területet kaptam, és gyakorlatilag a Lombard Leasinges karrierem után mentem át néhány hónap után a Unique Bankban, akkor az akkori Unique Bank kecskeméti fiókjának a vezetője hívott el, aki előtte lombardos volt, a Lombardnak vezette a kecskeméti irodáját, és akkor már így a kintlévőségkezelés területén jó kapcsolat épült fel, és akkor ők hívtak át a Unique Bankba, de ott még nagyon érdekes volt, mert azért végig kellett futni a banknak a felvételi procedúráján, és a HR terület megkérdezte, hogy hát látták, hogy jogi diplomám van, meg hogy summa cum laude, de mégis a fiúk, hát akkor most én itt mit akarok, jogi területen vagy üzleti területen szeretnék dolgozni, és akkor így hirtelen így, hát végül is, hát legyen az üzleti, maradjunk az üzleti területnél, úgyhogy így kanyarodott el 2 perc alatt a jogi pályám a pénzügyi. Hát mindketten pályálhagyó jogászok vagyunk. Így van. Amikor ilyen döntést kellett hozni, akkor mindketten ezt a döntést hoztuk. Mennyi időt voltál utána a Raiffeisennél? 10 évig dolgoztam a Raiffeisennél, és tulajdonképpen a nagyvállalati hitelezést vezettem Budapesten, ami azért akkor a bankkönyveinek a jelentős részét tette ki, és gyakorlatilag Felcsúti Péter alatt futottam be ezt a karriert, gyakorlatilag a vidéki hitelező munkatárstól a budapesti nagyvállalati hitelezés vezetői pozíciójáig. Majd utána, hogy arra a döntésre jutottál, hogy önmagad kezdtél ilyen típusú vállalkozásokat alapítani, mert pénzügyi szolgáltatókat. Ennek mi a háttere, vagy miért történt? Mennyire természetes, hogy valaki
csillogó karriert egy nagy bankon belül, és utána úgy gondolja, hogy ő ilyet alapít kicsiben. Ez ugye nagyon érdekes történet. Két komponense van neki. Egyrészt, hogy a Raiffeisennek van egy ilyen furcsa tulajdonosi struktúra, ilyen fordított piramis, hogy tulajdonképpen a végső tulajdonos azok a síeléskor jól ismert Raiffeisen spárkászék, tehát nem egy könnyű tulajdonosi szerkezete van neki, és így a tőke helyzetével mindig ilyen óvatosan kellett bánni, tehát hogy bármennyire is szerettem volna Matávot 5 bázisponton meg Mávot hitelezni, ezt a bank tőke helyzete annyira nem engedte meg, illetve Felcsúti Péter nagyon szigorúan nevelt bennünket, és úgy lehetett bemenni a cenzúra bizottsági ülésre, hogy volt egy lapunk, hogy Return on Asset, és ott ki kellett tölteni, hogy akkor miből fogjuk megkeresni az általa elvárt. A kettő között van összefüggés, tehát azért volt azért volt magasabb a hozamelvárás, mert nem nagy tőkén kellett kis hozammal pénzt csinálni, hanem kisebb tőkén nagyobb hozammal. Így van. És akkor én, mint nagyvállalati hitelezési vezető, vagy azelőtt még ugye egyik nagyvállalati hitelezési csoportnak a vezetője, néztük, hogy akkor mit csináljunk, és hát akkor kértünk felhatalmazást, vagy kértem felhatalmazást, akkor kissé kockázatosabb ügyleteket kell csinálni, hogy ezt a hozamot tudjuk produkálni. Viszont élő vállalkozásokat láttál ezáltal, akiknek ki kellett termelni ezt a hozamot. És akkor itt most nem kezdem el felsorolni, hogy ki mindenkinek, de az akkori magyar nagyvállalkozói rétegnek a tranzakcióit csináltuk meg akkor a Raiffeisen bankban, és nem így életközeli hitelezéseket csináltál, tehát nem egy nagy vállalat standard tranzakcióját, Abszolút, az is megvolt, de hogy és ezeken a tranzakciókon, és akkor még írunk 1990-ben, még nem vagyunk agyonstruktúrálva, még nincs külön trade finance, még nincs külön projekt finance, ezek közbe alakulnak, évről évre kezd szakosodni a hitelezés is, tehát, hogy ami jön ott, commodity, trade, kivásárlás, mindent csinálunk egy rakáson, és még nem is biztos, hogy tudjuk, nem specializáljuk, csak próbáljuk megoldani ezeket az ügyleteket. Tehát ha most nagyon le akarom egyszerűsíteni, akkor a Raiffeisen sajátos tőke szituációja téged kényszerből egy nagy bankon belül megtanult vállalkozóként gondolkodni. Így, nagyon szépen fogalmaztad. Aminek azért utána az előnyeit is élvezted ezek szerint. Igen, és hogy mikor élveztem nagyon az előnyét, ugye, és akkor közben ugye megalakult a trade finance, a projektfinanszírozás, és a projektfinanszírozáson volt a Bánfai Gergő nevű kollégám, aki azóta is 20 éve az üzlettársam, aki elképesztően okos és struktúrált, és utána később kialakult projektfinanszírozási főosztályon elképesztő ügyleteket csináltak meg, olyan fölvásárlásokat, struktúrált finanszírozásokat, és ő kezdte mondogatni, hogy hát kéne saját céget csinálnunk, tehát így jóba voltunk nagyon bankon belül, de hát bármennyire is jó fizetett banki alkalmazottak voltunk, azért egy pénzügyi vállalkozás alapításához a banki bónusz sem volt elegendő, és akkor jó, csináljunk saját céget, én még ilyen kis bizonytalanka voltam. És befektetőket kerestél. Befektetőt kellett keresni. Tehát azt csináltad, aminek most te ülsz a másik oldalán a cápák közöttben. Tehát te oda mentél, hogy akarsz csinálni egy vállalkozást, és erre adjanak tőkét. Igen, és hogy akkor elkezdtem roadshow-zni saját magunkkal. És akkor ekkor volt a legnagyobb meglepetés, ami ért bennünket, hogy hát mindenki adott nekünk pénzt. Mindenki adott volna nekünk pénzt. Hányat írunk most? Most 2004-et. 2004 elejét. És ugye egy pénzügyi vállalkozásnak akkor is 50 millió volt az alaptőkéje, és hogyha akartál valami refinanszírozást szeretni, abbihez nyilván valami first loss le kellett tenni, tehát ez több 100 milliót kellett meg, és akkor mi banki alkalmazottak voltunk. Tehát, hogy így utólag tudatosult bennem, hogy micsoda jó track recordunk volt ahhoz, hogy mi akkor ennyi pénzt simán tudtunk kapni. Tehát egy több 100 milliós tiketet, úgyhogy sose csináltunk vállalkozást, és ez 2004. Igen, de az az érdekes, hogy abban a szférában, amiben mi dolgozunk, alapvetően az technológiai startupoknak van ez a nimbusza, hogy itt micsoda vállalkozók, cégeket alapítottak, tőkét vontak be, majd exiteket csináltak. Én Domonkos Andrástól, akit említettél, hallottam először ezt a mondatot, hogy azért a 2000-es évek elején ez a pénzügyi szektorban egyébként zajlott, tehát hogy alakultak saját erőből kisebb pénzügyi vállalkozások,
Azt egyébként szépen felépítették emberek, és eladták később nagyobb cégeknek, befektetőknek. Mint a Lombard. Mint a Lombard, több de hát körbe, így van, a Lombard csoportnál is ugyanez zajlott, ezért mondta az András, hogy azért neki van ilyen élménye, meg hát te is ezeket csináltad. Csak így mondta viccesen az András, hogy hát akkor ő még nem tudta, hogy exitet csinált. Hát meg, hogy roadshow-zok. Meg, hogy roadshow-zott. Ezeket a fogalmakat utólag tanulta ez meg. Pontosan így van. És a startup világból vonatkoztatta vissza aztán arra, amit ő egyébként ilyen self-made vállalkozóként megcsinált, de akkor te is ezt az utat jártad be. Hát igazából. abszolút, sőt, még jövök az egyetemről, az első lombardos emlékeim, hogy András rohangál a folyosón, hogy a kötvénykibocsátás, mert ugye ott kötvénykibocsátásból finanszírozták őket, hogy megvan, nem, melyik csomag mehet el, melyik nem mehet el. Tehát ez ilyen teljes élő, a romlott ügyekkel én már mit kezdtem, hogy mit tud riportolni, tehát hogy az egy folyosón ilyen hangosan kiabálva zajlott, tehát és akkor még az nem is tudom, a Lombardnak az hanyadik éve volt, mert utána még az a nagy kitörések előtt, tehát még a külföldi befektetők előtt volt. Tehát az, hogy van-e refinanszírozásunk, miből van és mennyi van refinanszírozásunk, azt egyből élesbe tapasztaltam. Én ezt kifejezetten pozitívnak tartom, hogy azok az emberek, vagy akik most befektetői oldalon ülnek, azok azért ültek a másik oldalon is. Tehát, hogy végig csinálták a másik oldalon is. És ha most egyébként vállalkozókat néznek, akkor azzal a szemmel is tudják nézni, hogy ők egyébként hogyan jártak el, amikor a másik oldalon ők próbáltak tőkét bevonni. De te több ilyen kis pénzügyi vállalkozást is felépítettél és elvittél az exitig. Ezeknek van valamilyen közös sztoria vagy tanulsága? Abszolút van, és ugye, tehát még egy szót visszacsatolva, azért az egy jó érzés volt, és ilyen meglepő érzés volt, hogy mindenki ad nekünk pénzt. Mert én ugye, van egy ilyen alapvető kishitű impostor szindrómám, tehát akkor se gondoltam, hogy, és akkor még azt gondoltam, hogy úristen, nehogy elherdáljam a pénzüket. Hát, az a jó, hogy ezt gondolja az ember. És teljes stressz, meg hogy mikor... Mi befektetőként olyanokat keresünk, akik ezt gondolják. És de még akkor nem tudtam így nézni magamra, és most például nézem de lehet, így... hogy ezért kaptál pénzt, mert hogy látták rajtad, hogy így fogod kezelni. Így, és azt gondolom, hogy jó döntés is voltunk. Hát csináltatok sikeres exiteket. Abszolút csináltunk, és ugye nagyon gyorsan, és ugye a következő nagyon pozitív visszacsatolás volt, hogy na akkor megalapítottuk az első pénzügyi vállalkozást, és akkor menni kellett refinanszírozásért. És hát elmondom neked, hogy Felcsúti Péter Raiffeisen és a Farkas Gábor a másik főnököm Cibbank, mind a kettő olyan méretű refinanszírozási keretet hagyott nekünk jóvá, tehát hogy a volt vezetőinktől is feltétlen bizalmat kaptunk. Tehát a volt ügyfeleinktől és a volt főnökeinktől kaptunk akkora bizalmat, hogy gyakorlatilag az első cégből, a Central European Credit névre hallgató Mortgage Finance cégből gyakorlatilag 3 év alatt csináltunk egy 10 milliárdos portfóliót, amit nagyon szerencsésen még a válság előtt sikerült értékesítenünk az FHB banknak 2009-ben. Igen, de aztán csináltatok egy faktorcéget, amit meg már a válság után tudtatok értékesíteni a Magnet banknak, ha jól emlékszem. Igen, és arra is nagyon büszkék voltunk, ott is ugye volt kollégák, meg volt ügyfelek álltak össze, tehát hogy mindig volt egy előzetes közös munka, ami alapján kialakult egy olyan bizalom, ami utána egy közös cégbe folytatódott, és sikeres közös cégbe. Annak idején ez a CL Faktor ZRT névre hallgató pénzügyi vállalkozás kereskedelmi faktoringgal foglalkozott. Itt már mi nem dolgoztunk bent a Gergővel, hanem ilyen félpénzügyi félszakmai, hogy cenzúrabizottságon ott voltunk, de operatívak nem voltunk. Ez lett értékesítve a Magnet banknak, és ami mondjuk a büszkeség, hogy ez volt akkor Magyarország legnagyobb bankfüggetlen faktorcége, illetve ami nagy büszkeség volt, szintén óriási ügyfélbizalom, hogy akkor volt Antal Erzsi, ugye a Tesco-nak a vezetője, és mi voltunk több éven át a Tesco házi faktorcége, amiért sok banki faktorcég boldog lett volna, hogyha be tud kerülni ebbe a pozícióba, tehát itt is óriási ügyfélbizalmat kaptunk. Jó, hát nyilván a bizalom az alapvetően az elvégzett munka meg a teljesítmény alapján jár, vagy azzal érdemli ki az ember. Ezt követően, hogy létrehoztad a Pannó hitelt is, ott egyébként mennyire vagy aktív, vagy milyen szerepet viszel? Abszolút. Az időd nagy részét azt tölti ki akkor? Abszolút.
Itt mondjuk annyit változtattunk, hogy ugye már volt egy 2008-as, már két válságon közben így zajlik, még a faktorcégnél az nagyon izgalmas volt, hogy mikor kitört a válság, és ugye a pénzintézeteknek a limiteit levagdosták, és az volt az egyik kereskedelmi bank, hogy akkor a 3 milliárdos finanszírozást egy hónap alatt kell visszacsörgetni. Tehát, hogy azért így meg is edződtünk vállalkozóként a piacon, és akkor volt a limit jóváhagyás, és éppen a első gyermekemmel indultam a szülőszobába, amikor vártuk, hogy jóváhagyják a limit hosszabbításunkat, vagy levágják az egész céget, és akkor mondta a bankba a kockázatkezelési vezető, hogy menjen nyugodtan szülni, én majd rendezem Béccsel az ügyet, és mire megszültem, jóvá lett hagyva a hosszabbítás, ami akkor a létatét volt körülbelül, tehát hogy voltak ilyen finom történetek. Na és a Pannonhitelnél az volt a döntés, mikor Gergővel úgy gondoltuk, hogy akkor megalakítjuk a Pannonhitelt, hogy már nem egy lábra szeretnénk állni, hanem akkor gyakorlatilag a faktoring és hitelezés együtt lett az alaptevékenysége a Pannonhitelnek, és akkor azt mondom, hogy ebbe a követelés NPL állomány vásárlásban is azért ilyen jó középméretű szereplővé tudtunk fölfejlődni időközben. A hitelezésben pedig ugye mindig benne vagyunk az aktuális mikro- és kisvállalkozói hitelezési programokban. Tulajdonképpen a csapatban is Raiffeisenesek dolgoznak, a volt helyettesem, tehát azt mondom, hogy a Pannonhitelben a hitelezési gyakorlat lassan a 100 évet kezdi összesítve elérni, de egyébként kell is a mikro- és kisvállalkozói hitelezéshez tapasztalat, hiszen ez a legkockázatosabb. Ezt lehet a legkevésbé standardizálni. Így van, és azt gondolom, hogy ebben meg nagyon jó niche playerek vagyunk, mert ami nem fér bele a scoringba, a nagykereskedelmi bankba, azt mi meg tudjuk nézni, és sokkal többet meg tudunk csinálni, és hát a GDP motorja ugye a KKV működése. Azért akartam ezt ilyen részletesen kihúzni belőled, mert hogy ugye aztán nem olyan rég beültél a cápák közé, de hogy ne gondolja senki, hogy kvázi egy ilyen bankár hátterű emberül, mert egy vértverítékkel végigküzdő vállalkozó vagy igazából, aki cégeket alapított, exiteket csinált, befektetőkkel tárgyalt, stb. Tehát ha valaki, akkor te érted, hogy ebben a világban mi zajlik. Mégis mondjuk úgy, hogy hosszan vonakodtál, mielőtt beültél a cápák között műsorba, sőt, mi találkoztunk is személyesen, amikor mesélted, hogy meghallgattak, próbáltak győzködni, de ellenálltál. Miért álltál ellen, és miért adtad be a derekadat? Ugye, hogy a eddigi vonalat folytatva, hogy a banki tevékenység az egy üzleti és banktitok által övezett tevékenység, tehát ehhez nem, hogy a publicitás nem kell, hanem kifejezetten káros mondjuk. Tehát, hogy itt a bank szakmában, aki engem kell, hogy ismerjen, az ismer. Tehát többlet ismerettségre úgy tetszik, nincsen szükség, főleg Nagy Magyarországon. Tehát magában neked a média szereplés az nem hoz értéket? Nem, a banki területen meg pláne nem. A másik tevékenység, a másik szerelem projektem, ami az időm kb. Ilyen 10-15%, az üzleti coaching, kimondottan a felsővezetői coaching, amely szintén egy mély, bizalmi, intim bizniszt, ha úgy tetszik, ott se kell. Tehát ez is olyan executive, hogy mint a private banking, szájról szájra terjed. Tehát azt mondod, hogy minden egyes a műsorban szereplő embernek megvan a maga oka, racionalitása, hogy miért ül ott. Igen. Nálad meg ez nem volt meg. Most sincs, hogy nagyon humoros legyek. Elmondom, itt Máté Krisztáról szeretnék megemlékezni, aki 5 évig kitartóan kért és hitt és várt bennem, és azért én egy nagyon kitartó ember vagyok, és értékelem is a kitartó munkát, és amikor tavaly megkörnyékezett, akkor azt mondta, hogy ez most egy rövid széria lesz, csak nézzem meg, és hogyha nem tetszik, akkor ennyi volt, rövid szériába tudom kipróbálni magamat, és akkor azt mondta, hogy hát, ha ő is kiszeret belőlem, és van a másik szár, szerint nem szeretett ki. hogy betöltöttem az 50. életévemet, és gyakorlatilag a coaching folyamatokban mindig azzal molesztálom a kedves ügyfeleket, hogy ki kell lépni a komfortzónából. És miközben én meg teljes rögzült szemlélettel, kielemezve, hogy ez mit hozhat, mit nem,
arra jutottam, hogy nem. És akkor... Az életed során párszor kiléptél a komfortzónádból? Tehát igen, de az, ha csináltál rá egy SWOT-analízist, akkor megvolt, hogy miért. Aha. Tehát, hogy racionálisan elemezted, és utána megtetted, de ez sehogyan, tehát itt akárhányszor elemeztem minden évben, mindig az volt a racionális döntés, hogy nincs erre nekem szükségem, és az 50. életévenben feltettem magamnak azt a jó kócsos kérdést, hogy akkor mit csinálnék-e valamit másképp, vagy mit fogok másképp csinálni, tehát máshogy nem csinálnék semmit, de a jövőbe vonatkozóan úgy vagyok fel, hogy most már nem mindig lehet mindenre ezután azt mondani, hogy majd valamikor megcsinálom, meg hogy csinálok olyan dolgokat, aminél nem kell tudni az adott pillanatban, hogy majd úgy mire lesz. Jó? Majd később kiderül. Majd később kiderül, és amit egyébként a cápaság hozott, hogy például egyetemekre elhívnak a diákok több körbe, az meg rendkívül élvezetes számomra, és hogyha azt az impaktot tudom, hogy egy fiatal egyetemistának tudok olyan hatást gyakorolni, ami alapján olyan döntést hoz az életébe, ami ő neki is, vagy esetleg később olyan pozícióba kerül, hogy van olyan társadalmi hasznossága, akkor már megérte. Olyan fajta ismertséget hozott, hogy az utcán felismernek, vagy megszólítanak ismeretlenek egyébként? Sor került már ilyenre. Aha, nem tömegével, tehát azért még nem testőrök hadának kell, hogy védjenek, de már igen. És ez zavar, vagy... Még nem zavaró mértékű. Tehát nem volt olyan mértékű, és mondjuk a gyermekkori környezetedben, akik akkor ismertek és most látnak viszont a tévében, onnan kaptál reakciókat? Hát én szatymazi vagyok, a Szeged mellett egy kis falu, és hát a szatymaziak nagyon édesek, tehát abszolút kapom Facebookon, Messengeren ömlesztve, és az első Forbes-os cikkemet a falu kirakta a weboldalára. Ez azért megmelegíti a szívedet, nem? Tehát akkor már van utólag olyan élmény, amiért akár érdemes is volt kipróbálni. Milyen érzés a befektetői oldalon ülni? Mert ha egy kereskedelmi tévés műsorról van is szó, mégiscsak alapvetően arról szól az egész, hogy te akkor most a befektető vagy, és hozzád jönnek igazából pénzt, támogatást, nyilvánosságot kereső vállalkozók. Mennyire volt ez teljesen szokatlan, vagy mennyire érezted úgy, hogy már úgyis tudod, mit kell csinálni? Hát nem szokatlan, ugye egyrészt azért nem szokatlan, mert ugyan a hitelezési meg a befektetési biznisz az nagyon eltér, de mégiscsak bejön valaki pénzt kérni. Tehát azért ez a hasonlóság megvan. Igen, ez a hasonlóság megvan. A másik az, hogy ugye most itt a Pannó hitelt mondom, azért a Pannó hitel nagyon sikeresen működik 10 éve, és ugye annyi eredményt generált, hogy akkor elgondolkodtunk Gergővel és a többi tulajdonossal, hogy mit kezdjünk ezzel a pénzzel, hogy akkor most osztalék, befektetünk, tehát hogy mi, és akkor van egy ilyen jó diverzifikált politikánk, és vannak saját befektetéseink is, nagyon szerteágazó műfajban, tehát abszolút az aranytól a részvényen, az ingatlanon állna működő cég, egy jó diverzifikált befektetési portfóliónk van, különböző likviditás. Igen, ebből az induló cégek azért egy egészen más műfaj, tehát ott nem azt nézi meg az ember, hogy mi a fix hozampotenciál, mert olyan nincsen. Olyan cégünk van, például ők Eger mellett működnek, és ilyen Bosch beszállítók, ilyen szerszámgép alkatrészeket gyártanak, és ez a két fiú multiból jött ki, és szerettek volna megvásárolni egy céget, de ő nekik nem volt vállalkozói tapasztalatuk, és ő melléjük álltunk, és ez jól tehát hogy milyen hitelesek sose vállalkoztak, és hogy ez azért egy viszonylag nagyobb tikit volt, tehát nem... Tehát akkor volt tapasztalat igazából. Abszolút. Volt befektetői tapasztalatok. És ugye ilyen típusú befektetésből van néhány, de nem sok, és ez nagyon jól sült el, tehát nagyon elégedettek vagyunk, már vissza is vásároltak bennünket egy előre megállapodott szintig, és ez nagyon jó sikert, tehát hogy jól sikerült bemérnünk őket. Tehát vannak ilyen típusú befektetések. De ilyen, mint a teteve, hogy ilyen startup portfólió, inkubátor, angyal, ilyen nincs. Igen, de amit mi csinálunk, az is egy picit más, mint amit a cápák között belátsz. Egyszerűen azért, mert valójában az a technológiai innováció és az arra épülő startupok, amit mi csinálunk, az nem annyira közönségműfaj.
Tehát ha most megnézem, hogy mi milyen cégbe fektetünk be, mondjuk befektettünk egy olyan cégbe, ami blockchain technológiai alapon bankoknak értékpapírosítása compliance rendszert fejleszt. Ezt nem lehet elmondani a cápák közöttben, mert a tévénézőkörülbelül egy szót se értenek belőle. De én nagyon örültem volna neki. Majd szívesen megmutatjuk akkor alkalomattán, mert még lehet érdekes is. Ott nyilván képernyőképes vállalkozási ötletek vannak, amiből kevés az ilyen globálisan építkező technológiai startup. Tehát valójában a cápák között nem klasszikus startupok vannak, hanem inkább vállalkozási ötletek. Tehát mi sem pont ugyanazt csináljuk, mint amit a cápák közöttben látunk. Ott más a szelekciós mechanizmus, meg más, ami a közönségnek érdekes, meg egyáltalán érthető lehet. Neked mennyire volt érdekes a felhozata, vagy mennyire keltette fel az érdeklődésedet, vagy mennyire szeretted meg, hogy ilyen típusú cégkel foglalkozzál, meg keressél ilyen befektetési lehetőségeket? Hát ez olyan, mint az ecseri piac. Van itt minden, kérem szépen. Hát direkt van nyilván. Igen, tehát hogy van ez a elvetemült, gyakorló elmebetegtől kezdve az abszolút jól működő milliárdos vállalkozásig minden van benne, abszolút minden van benne. Nyilván nekem ugye a bankári múltamból adódóan az én fókuszomban meg én olyanokba fektettem be, ahol azért már van árbevétele. Még ha nem is sok, de van árbevétele neki, tehát validálta már a piac. Tehát ez nekem nagyon fontos, tehát ötletbe annyira nem. Akkor a másik, hogy ott azon a mini pitch alatt azért van egy olyan érzetem, hogy ért is az adott szakterülethez, és ugye a másik pedig ez az emberi, ez a first impression, hogy mennyire érzem benne ott a craftot, meg a másik a transzparenciát, hogy tud-e értelmesen válaszolni a kérdésekre. Tehát kb. Abba a pitchbe ennyi fér bele, és ez alapján döntöd el azt, hogy fölkeltette az érdeklődésedet, és folytatod-e vele a kommunikációt-e, vagy sem. Ugye ezt elmondhatjuk, mert már sokszor elhangzott, hogy valójában még hogyha a műsorban az is hangzik el, hogy befektetnek a cápák vagy nem, az nem egy végleges döntés, nem is tud az lenni, mert az, hogy egy órában valaki elmond egy vállalkozást, az nem azt jelenti, hogy volt is alkalom átnézni és ellenőrizni minden állítást, és esetleg feltárni olyan információkat, amik még fontosak a befektetés szempontjából, hanem ez a munka igazából utána kezdődik el. Tehát ez egy matchmaking, és utána elvégzitek ezt a munkát. Hogy látod, amit ott elvileg formálisan igent mondtál, azokból hány százalékban lesz a végén valóban igen? Ugye nem tudom, mert ez a track recordom még nincs meg. Tehát van olyan, aki már első percben azt mondta, hogy nem jön tovább, aki csak a reklámért. Tehát ő a műsorért ment oda. A műsorért ment. De valójában nem is akar befektetést. Van, igen, abszolút nem. Egyébként ezeket én ki is szoktam szúrni, és jelzem is ott a műsorban, tehát hogy számomra ezek észrevehetőek is ott a műsorban. A többieknél ugye megtörtént a kapcsolatfölvétel, ugye nyilván bekértem a kis kérdéslistámat, meg a főkönyvét, meg a szokásos átvilágítani valókat, de párhuzamosan ezzel egy ilyen beszélgetés sorozatot kezdtem el, hogy nekem borzasztóan fontos a hú. Tehát soha nem a VAT, hanem a hú elsősorban a lényeges. Tehát, hogy én mondhatom azt, hogy mindig emberbe fektetek. De ez egy érdekes kettőség, mert azt mondod, hogy bankárként közelítetted ezeket a projekteket. Én a műsorban nem állítom, hogy mindegyiket láttam, mert nem tudom mindig odaszögezni magam a tévé elé. Nem is tudom. Igen, de párat láttam. Én pont azt láttam, hogy mintha a coach éned jött volna ki egyébként. Tehát egy csomószor inkább az ilyen mentori képességeid, meg az emberek értékelésére vonatkozó képességeid nyilvánultak meg. És ez egy érdekes kettősség lehet, hogy bankárként is tudod látni a projektet, de közben pedig a kibefektetsz be, és az mire lesz képes, és mennyire fogod tudni coacholni típusú személyiséged is előjön. Hát én mondhatom úgy, hogy bankárként is így mögött mindig az embert néztem először. Tehát, hogy, és ugye a coachinggal itt kapcsolódik a kettő, mert mondhatnánk azt, hogy az őrülten különbözik, de valójában nem, mert pontosan az a véleményem, hogy az lesz jó vállalkozó, vagy az fogja tudni visszafizetni a hitet, aki fejben rendben van. És mondjuk én business coach vagyok, business coachként pont ezen dolgozunk, hogy fejben rendben legyen, és az most egy teljesen külön beszélgetés témája lenne, hogy és akkor mitől van a vállalkozó, vagy a tisztelt hiteles ügyfél fejben rendben. Mert ha nincs, és azt én az elég jól tudom érzékelni, akkor nem, hogy
tulajdonossá nem akarok válni, de egy betághitelt se adok neki. Világos. Tehát, hogy ez teljesen, de nekem mindig először kapcsolat van, és utána van ügy. Meg azt gondolom, hogy ha a kapcsolatra jó fókuszálunk, utána az ügyek haladnak. Tehát az ügy nincs önmagában, az ügy mögött mindig ember van és kapcsolat. És ezért én, viszont ezzel már elég jó ilyen gyomorbarométerem van, én azt gondolom, és hogyha a kapcsolat, én úgy szoktam mindig, hogy a legnagyobb capex az a kapcsolatokhoz szükséges, mert ha ahhoz azt elvégzed, akkor utána az ügyeid haladnak. Megszerettette veled ezt a fajta ilyen kicsit személyesebb alapú, kicsit szabályozatlanabb befektetési tevékenységet a cápák között? Tehát volt arra jó a műsor, még hogyha hosszú ideig is tartott arra, hogy rábeszéljenek, hogy ebbe is elkezdjél merni kalandozni? Hogy milyen hatással lett ez a saját tanulásomra. Azért én nagyon nem voltam előzetesen elmélyebb a startup kultúrában, meg a magvető, angyal, inkubátor, széria 1, 2, 3, és hova növekedünk. Már nagyon jól mondod a kifejezéseket. És hogy ha viszont belekerek, azonnal elkezdek tanulni. És akkor most van egy olyan megélésem, hogy még csak ugye ezeket így nézegetem, ezeket a cégeket, meg nyilván nézem ezeket a és a Pannonhitel egyébként befektető az Oktogonban, tehát hogy ilyen módon, ilyen áttételeskéntben nyilván... Valamennyi kapcsolódásatok volt már. Igen, és ott nézzük ugye a portfóliót, a folyamatos jelentéseket figyelemmel kísérjük, tehát ilyen típusú befektetési alapban nézegetjük, de direktben még nem, és akkor most így ezt így tanulom. Tehát nézegetem, és az a megélésem, hogy ez mennyire mert valójában itt emberbe, ötletbe hit. Ez egy hit, és ez nagyon is ember... Sokkal kevésbé exaktabb, mint a hitelezés. Sokkal kevésbé exaktabb, mint miközben a hitelezésnek is a legkevésbé exakt részét csináljátok, ahol ugye egyenként kell ismerni a projekteket, és nem lehet nagyon sablonosítani az eljárás, de ez még ahhoz képest is ez így van. Sokkal kevésbé sablonosítható. Ezt itt tartok. De mondjuk a hitelügyleteknél is az volt, hogyha egyébként nem tetszett a menedzser, vagy nem tetszett a gazdasági vezető, ahogy gondolkozik, akkor nem vergődtem a mérleggel tovább. Ahogy így lefested magad, ez nagyon beleillik a képbe, de én egy dolgot akartam még megkérdezni, mert hogy a cégetek neve már elhangzott alig egy hónapja egy másik beszélgetésben Évfelcsuti Pétertől, aki ugye bemutatta az ő kiút programjukat, ami ugye halmozottan hátrányos helyzetű családok, emberek felzárkóztatását célozza egyfajta mikrohitel program segítségével, őket vállalkozóvá neveli és segít lényegében jövedelemszerző tevékenységet kezdeni és sikeresen folytatni, és ennek ti vagytok a háttérhitelezői. Igen. Egyrészt értem, hogy mondtad, hogy sikeres a Pannonhitel, volt befektethető pénz, de ez mégsem egy pénzügyi befektetés, itt egészen mások a motivációk. Mi az, amiért ebbe belevágtatok? Egyrészt ugye Péter a különböző roma programoknak a támogatását már a bankban is csinálta, tehát már ott is volt, már akkor volt az, hogy roma fiatalok dolgoztak mondjuk az én területemen, tehát hogy ezt a tevékenységet már onnantól kezdve ugye ismerem és tudom, hogy mit csinál. Sőt, tehát a kiút programot is ott kezdték még. Igen, és még ott kezdték el a kiút programot is, és tekintettel arra, hogy tulajdonképpen Raiffeisen-es korunk óta jobban vagyunk, tartjuk a kapcsolatot, beszélünk, ezért mikor a kiút program odajött hozzánk, akkor nagy örömmel álltunk mellé. Egyrészt azért, mert mi az üzlettársam abszolút értékalapon gondolkodunk, tehát ez, ahogy működünk a cégbe, a kollégákkal, szeretjük magunkat jól érezni, és szeretjük, hogyha a csapat is jól érzi magát, és a visszaadás is fontos számunkra, és akkor ez olyan jól körülhatárolható volt, hogy nem elutalod valakinek a pénzt, és akkor azt gondoljuk, hogy lesz, hanem hogy ebbe aktívan részt tudunk venni, tehát a roma vállalkozók benne vannak a könyveinkben, ugyanúgy jelentjük az MNB-nek, és nagyon jó látni, azért most már van egy szabad szemmel látható portfólió, nagy öröm, hogy fizetnek,
és hogy ez is egy olyan fajta hatás gyakorlás, ami hogyha egy roma fiatal vállalkozóvá fogtál, és meg tudja azt tapasztalni, hogy tud a saját maga jogán, a saját gondolataival, tehetségével pénzt keresni, akkor már megért, és tök boldogok vagyunk tőle. A másik az, hogy jó érzés az, hogy nem csak a pénzt tesszük belé, tehát itt a Péterék egy ilyen veszteség megosztás van, tehát ehhez képest CSR, de amúgy a cég aktívan a kollégákon keresztül végigmennek a hitelügyletek, jóvá hagyjuk, könyveljük, kezeljük őket, tehát az aktív munkával is benne vagyunk, és nagyon szeretjük, és hogy például karácsonyi ajándék nálunk mindig a kiutas vállalkozók készítenek a terményeikből nagyon finom savanyúságot, lekvárt, stb. És ezt szoktuk az ügyfeleinknek adni, tehát még ilyen módon is segítjük, hogy ők plusz jövedelemhez jussanak. És egyébként tényleg szeretjük is csinálni. Szuper, ezt nagy öröm hallani. Az ősz elején, még szeptemberben Kovács András Péter volt itt a vendégünk, és neki volt egy ilyen mondata, hogyha minden ember találna magának egy-egy ügyet az országban, aminek az a célja, hogy jót tegyen a környezetével, akkor már önmagában ez egy sokkal jobb hely tud lenni az ország. Én örülök, hogy ti már találtatok magatoknak ilyen ügyet, és örülök, hogy nem csak vállalkozóként vagy példakép vagy role modell, hanem még ebben a szegmentben is jót tudtok tenni az országgal. Ezt köszönjük szépen, és kívánom, hogy ezt minél tovább tudjátok csinálni. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm a meghívást. És köszönjük, hogy figyeltek, hallgattok, néztek minket. Ha tetszenek ezek a beszélgetések, akkor kövessetek minket a YouTube-on, illetve a Spotify-on is hallgathatjátok a podcastjainket. Sziasztok!